Boldog új évet, kedves pártaláló! Az új év, új lehetőségek. Azonban fontos lezárnunk az elmúlt évet is. És erre hívlak téged. Ez az első kihívás. Vigy elő egy papírt, meg egy íróeszközt, és mondd el ezt az imát. Istenem, köszönöm a 2023-as évet. Kérlek, mutasd meg, hogy mik voltak azok a dolgok, amik miatt nem találtam meg a társamat. És most írd le ezeket, és szakítsd meg ezt a videót, aztán kezd újra. Köszönöm, Istenem, a 2024-es esztendőt. Kérlek, mutasd meg, hogy mit változtassak, amivel megtaláljuk egymást a párommal. Köszönöm, Istenem. Most ezeket is írd le, és hogyha van kedved, akkor a videó alá kommenteld le, hogy miket mutatott neked Isten.